Hogy kezdjek bele ebbe a videóba? Őszintén nem tudom. Viszont nem szeretném nagyon vagdosni, szóval jó lenne, hogyha nem jeppelnék itt minden szarságról. Üdvözlök mindenkit itt az új CIR csatornán. Igen, ahogy írtam a posztban, még az előző csatornán szerettem volna egy újat kezdeni, mivel az előző csatorna az a FireMC-re volt építve, és már nagyon nem működött. Mióta nem videózom a FireMC-n, azóta nem is játszottam, tehát én ezzel nem hazudtam, hogy meguntam a FireMC-t, ez túl sok volt már nekem, amit ott időt eltöltöttem, és szeretnék újra próbálkozni, viszont egy másik csatornával. Az előzőhöz kötnek ugye jó, illetve rosszabb emlékek is, de most ez tök mindegy. A lényeg, hogy ez az új csatorna, és szeretném elhagyni ezeket a skriptelt videókat, ugyanis már kicsit meguntam őket. Tehát, hogy ez a 15-szer vegyük föl, mert valamit elrontottunk. Nyilván lesz majd olyan is, amikor ilyet veszünk föl, de ez kevésbé. Úgyhogy most már ezen a csatornán igazából bármire számíthattok. És mint ahogy láthatjátok, a kamera minőségem rosszabb, mint eddig, mivel az előző kamerám az nem a sajátom, hanem azt Redditől kaptam kölcsön, és ő visszakértem, mert most már ugye ő is ismét videózik. És most egy másik kamerát használok, ami nem 1080p, tehát nem Full HD, hanem 720. De majd idővel megpróbálok beszerezni egy ugyanolyan kamerát, amit Redditől kaptam kölcsön. Tehát akkor üdvözlök mindenkit még egyszer itt a csatornán, és akkor remélem, hogy föl tudunk építeni itt is valamit, mint az előzőn. Találkozunk hamarosan.